Innovációs fejlesztésekbe kezd a Sóstói Múzeumfalu nyáron. A július 1-i zárás előtt viszont a skanzen továbbra is nyitva lesz a látogatóknak, ezzel teret adva a június 23-ai Szent Ivánéi rendezvénynek. A fejlesztések részeként többek között felújítják a múzeumfaluhoz vezető utat és több épületet, valamint a jelenleg üzemen kívüli színpadot. Köszöntöm a stúdióban dr. Szabó Saroltát, a Sóstói Múzeumfalu igazgatóját. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Hát egy picit olyan, mintha egy kis anomália lenne itt, a hagyományőrzést is modernizáljuk most már, de hát nyilvánvalóan szükség van erre. Mi az, amit tartalmaz ez a projekt? Hát igazából nem a hagyományőrzést modernizáljuk, hiszen ez a feladata a Sóstói Múzeumfalunak, hanem a látogató komfortérzetét szeretnénk növelni azzal, hogy a Modern Városok program keretében Nyíregyháza megyei jogú város pályázata, sikeres pályázata eredményeként a Sóstói Múzeumfalu most egy kis, ha szabad így fogalmazni, ráncfervalláson esik keresztül, és ennek eredményeként megújul a bejárati épületünk. Igazából hát nem szeretem ezt a szót, hogy látogatócentrummá alakul, de a látogatók számára biztosít olyan kényelmi körülményeket, amelyeket eddig a jelenlegi épületünk ezt nem tudta biztosítani részben. Bővül, tehát megnagyobbodik maga a bejárati épület, tehát átépítésre kerül, illetve olyan felszereléseket kap, ami hozzájárul ahhoz, hogyha a látogató belép és bejön, és jegyet vesz ebben a térben, akkor jól érezze magát egyből rögtön a belépés pillanatában. Lesz-e digitalizálás? Természetesen lesz, hiszen azokat az ismereteket, amelyeket így közvetlenül nem mindenkinek és nem minden alkalommal tudunk átadni, azok különféle applikációk lévén, hiszen a mai generációk számára egy okostelefon használata nem okoz problémát, és mi ezekre a felhasználókra is gondolva olyan hozzáféréseket biztosítunk majd, amely akit érdekel természetesen, amellyel többet tudhatnak meg a Sóstói Múzeumfaluba áttelepített épületekről, arról a hagyományos paraszti kultúráról, amelyet a Sóstói Múzeumfalu a maga épített környezetével, berendezett házaival közvetíteni szeretne. Tehát tulajdonképpen aki megérkezik, már a fogadó épületben kaphat egy olyan átfogó tudást vagy ismeretet a múzeumfaluról, hogy mi az, amit ott látni fog, hogy már viszonylag felkészülten lép be ezekbe a régi épületekbe. Igen, hogyha ezt nem tette meg előzetesen, hiszen ebben a fejlesztésben és ebben a digitális fejlesztésben benne van az is, hogy a múzeumfalunak megújul a honlapja, Facebook oldala jelenleg is van, de azokat is új tartalmokkal töltjük fel, illetve a Instagram oldala is van, és ezeket az információkat magában az épületben, tehát a bejárati épületben is akár megszerezheti. Jellemzően felkészülten érkeznek, tehát szervezetten, csoportosan érkeznek többen, vagy az is előfordul, hogy spontán, aki éppen Sóstóra látogat, mondjuk az állatparkba, akkor az egyúttal megnézi a múzeumfalut is. Hát végeztünk ilyen felméréseket, azért az állatpark az egy egész napos program, a fürdő szintén, vagy egy több napos is lehet, a fürdő szintén több napos program, viszont azok, akik több napra érkeznek a Sóstóra, ők már megnézik az állatparkot is, fürdőzésben is részt vesznek, és meglátogatják a Sóstói Múzeumfalut is. A csoportok ilyenkor a tanév időszakában érkeznek, tanév elején és tanév vége felé. Többen a nyári időszakban inkább egyéni és családos látogatókat látunk a múzeumfaluban több vagy nagyobb számban, és ők rájuk is változatos, ezt nem tudjuk pontosan meghatározni, vagy illetve vizsgálni, hogy mennyire készülnek fel a Sóstói Múzeumfaluból, de nem is kell szerintem, hogy fölkészüljenek, vagy nem mindig szükséges. Legfeljebb, hogyha előzetesen tájékozódik arról, hogy hol található, hogy könnyen oda találjon hozzánk, meg hogy mikor van nyitva, és talán lehet, hogy ennyi is elég, de egyébként a honlapunkon erről már jelenleg is sokkal több információ található a Sóstói Múzeumfaluról, az áttelepített épületekről, a tájegységekről.
Mennyire szolgálja ez a felújítás a múzeumfalu saját szervezésű rendezvényeit? Hát az infrastruktúrát biztosítja hozzá, hiszen egy szabadtéri színpadi lelátó is készül, látogatói mosdókat építenek be a lelátó alá. Ezen túlmenően az utak javítására is sor kerül, illetve a világítás, legalábbis ami a falu központot érinti, illeti, azt is fejlesztik és megoldják, hiszen jelen pillanatban igazából nincs kivilágítva a múzeumfalu, legfeljebb a falu központban a templom harangtorony van megvilágítva, de a többi épületünk jelen pillanatban nem. És hogyha ez a felújítás befejeződik, aminek a várható ideje az március vége felé lesz, akkor lehetőség nyílik arra, hogy esti programokat is tartsunk, és olyankor ki tudjuk világítani a múzeumfalut. Jelenleg egy évben egyszer, vagy legalábbis eddig június 23-án éjszaka szoktuk kivilágítani, de hát ezt külön meg kell valósítanunk, tehát kiépíteni a világítást erre az éjszakára. Ez most ezen a június 23-án éjszaka is meg lesz, és hát meg lesz a tűzugrás is. Milyen programokkal várják a június 23-ai vendégeket a Szent Iványi programra? A szokásos programot, ha szabad így fogalmaznom, kínáljuk a látogatók számára. 10 órától lesz egy nagy zenei program. A Bagosi Brothers Company lép föl a múzeum falu színpadán, és őket megelőzően pedig egy félórás műsort ad, egy kicsit ráhangolva a Szent Iván éjszakájára, a Tűzsonglőrök műsora előzi meg őket, és tehát 10 órától van a Bagosi Brothers, és utána pedig 12:30-tól pedig a Nyírségtánc Együttes műsora következik, és a Nyírségtánc Együttes műsora után évfélkor kerül sor a tűzugrásra. A tüzet már hamarabb meggyújtjuk, megvárjuk még, és a program alatt egy kicsit leég, úgyhogy annyira, hogy azt bátran és biztonságosan át lehet majd ugrani, és hát erre sokan kiszoktak jönni, nem csak a zenei programra, hanem magát a tűzugrást is sokan várják a múzeumfaluban. Július 1-től viszont elkezdődnek a munkálatok, bezár a múzeumfalu? Igen, bezárunk, nem szívesen jutottunk erre az elhatározásra, de biztonsági okok miatt, hiszen munkaterületté válik, csak nem az egész múzeumfalu területe, mert hiszen beszéltünk arról, hogy mik azok a felújítások és új épületek, amelyek megépülnek. Lesz még egy műtárgyraktár és igazgatási épület egyben, amiről nem beszéltünk, az egy teljesen új épület lesz. A régi raktárunkat lebontják, és annak a helyére egy útszélesítés, annak a helyén egy útszélesítés történik, illetve parkolók épülnek még. És ezek belső parkolók lesznek? Vagy kívülről nem, kívülről megközelíthetőek, és emellett egy nagyon fontos része ennek a felújításnak, hogy maguk a műtárgyépületek is megújulnak, és az összes, szinte az összes zsindejtetejű épületünk új zsindejt kap, ami nagyon fontos, mert az iskola, a templom az már most is beázik, hiszen 25-30 évvel ezelőtt kerültek rá ezek a tetőfedő anyagok, és hát bizony ezek javítására is szükség van. A szalmatetős házaink is új, tehát teljes tetőcserén esnek keresztül, pontosabban a tetőfedő anyagot cserélik ki rajta, és hát a náttetős házaink egy része is javításra kerül ennek a A jövő évi szezonra viszont már teljes pompájában, és a megújult múzeumfalu fog kinyitni, reméljük. Igen, mi is ezt szeretnénk, és hát nagyon várjuk, hogy a jövő tavasszal teljesen megújulva programokkal és megújult környezetben várjuk a látogatókat. Dr. Szabó Sarolta, köszönjük, hogy befáradt a stúdióba hozzánk. Én is köszönöm.